Hello! Itt a második rész a legrosszabb internetes játékoknak, és a második játéka az éjjátszós lesz. Mi ez? Ez mi? Úristen! Mik ezek? Füles macik, vagy mik? Mi ez? Adok rá egy kis hangot. Hát, a zenéje még jobb. Ez óriási. Egy vagy két player. De jó. Egyik az egyik pályán. Ez... Ezek meg mik? De király az ilyen. Teljesen ilyen földhöz simul. Nézzük, én megpróbálom így leijjászkodni őket. De ez az! Hí, Isten vagyok, ez az! De hát vagyok, megyek a füles macival, összeszedem a pénzt, hát mi? Ez mi ez? Hát, komolyan mondom, most rózsaszín kis fogol venni, hát az mi? Az ott! Ez mi? Ez egy... Mi ez? Ez valami izé. Frankon mondom. Megpróbálok egy ilyet. Megpróbálok felugrani. De nem megy. Hát ez óriási. Tényleg. Csak, meg vagy. Nagyon jó. Az annyira mibe akadt meg, Istenem? Mibe? Semmibe. Jó. Lesznek még bajok ezen kívül. És nagyon állat vagyok. Lelőttem a nyálkát. Éljen! Megyünk a következő pályára. Ez mi? Az mi? Nézd meg, ez mi ez? Csak ne legyek mindig. Ez mi? Gratulálok. Szétlövök mindenkit a végtelen nyilomból. Most komolyan, ennek a játéknak mi értelme? A zenéje a legrosszabb, és mi ez az ugrás? Rémálmom lesz. Ez az túlzottan borzasztó nehéz volt. A háttér a legjobb, komolyan. De jó. És jöttek a Mi a? Remek. Ide szarok. Mibe akad meg? Sem. Ez az! Ez az! Azt, amilyen mesterlövész vagyok, gyerekek. Szétszedlek. Ez az. Megvan. Borzalmas ez a játék, szóval ezzel most mit kéne csinálni? Csak egy pár gonoszat szálltam át. Nem baj. Komolyan, hát ez... Szivárványvilág. Nem is tudom mi ez. És a semmibe akadt meg az a nyíl.
Éljen. Azaz, és... De jó! Ó, meghaltam, ne! Úristen! Megpróbálom újra. Hát... Ütött a Nickembolha. És ez a feje fölött, vagy legalábbis ha van feje, mert szája tud nincs. És a legjobb, hogy itt megtart. De ha itt átmegyek, lefejelem. Azért a értelmi szint. Ez az. Jó vagyok. Azaz. Oh. Hát ez egy borzalmas játék. Ehhez nem kell más szó. A zene idegesítő, füles maci ugrással. Ez mi ez? Azaz! Kinyírtam a Nickembolhát. Na. És a rózsaszín füles maci világít kéken. Jó. Innen tértek. Le kéne esnem. Azaz, hoppá! Kinyírtam! Hát, borzalmas játék. És most? A level complete. Húha. Húha, leizzadtam. Repülünk tovább. Jó. Ez az. Ez egy borzalmas játék. És mi van? Level complete. Jött körülbelül 5 darab ember, és abból 2-t kinyírtam, és hú, mennyire. Hát ez igen. Szóval ez egy rossz játék. Ne játszátok. Sziasztok!